Szeretettel köszöntünk itt a Fiumei úti sírkertben. Mai írókkal kötetlenül a Fiumeiben sétánk vendége Bereményi Géza író lesz, és látszólag távolról indítok, de valójában nagyon is közelről, hisz aki olvasta a Magyar Copperfield című regényt, amely épp a napokban nyert el a Libri Irodalmi Díjat, az pontosan tudhatja, de Bereményi más műveiből is, hogy szerzőnk, mai vendégünk itt a közvetlen közelben a Teleki téren nőtt föl, és ha szétnézünk itt a környéken, azt mondhatjuk, hogy a Teleki téri piac se a régi már, a Józsefvárosi pályaudvar már nem létezik, a Kerepesi úti temető, Fiumei úti sírkert viszont ma is van, így gyakorlatilag gyerekkorod utolsó olyan téremléke lehet, ami még ma is olyan, mint amilyen a te gyerekkorodban volt. De légy szíves, mesélj nekünk egy kicsit, Géza, hogy mennyire volt közel ez a temető, és hogyan jutottál el a Fiumei út, Mezőimre út túloldalára. Hát ez nagyon közel volt, mert a telekitéri piacnak van egy kitüremkedése, egy játszótérszerű üres telek, azt hiszem most autók állnak ott, és a Teleki téren laktunk, a Teleki tér 9-ben. Ott nevelkedtem a nagyszüleimmel, nagyszüleimnél, és ott ismerkedtem meg egy első világháborús hadirokkanttal, Nagy Zsigmonddal, aki leszólított, lehettem 4 éves gyerek körülbelül akkor, és szinte azonnal kihozott a kerepesi temetőbe, ahol ő vasárnaponként mindig kijárt, sőt biztos más napokon is, mert eredetileg tök magárus volt különben. És egyedül szokott sétálni, itt is körülnézni, mert komáromi volt, és a komáromiak azok nagyon szeretik a történelmet, ahogy ő mondta, a nemzeti történelmet, és itt sorra bemutatta nekem a nevezetességeket, illetve a kedvenc hőseit, akik itt nyugszanak. És úgy beszélt hozzám, hogy minthogyha a magányos sétái idején támadt gondolatait közvetíteni. Tehát időnként meg is állt, és beszélgetett a halottakkal, és bemutatott engem például, hogy itt van ez a fiú most velem, és így jellemző. Személyes kapcsolatban volt a halottakkal, és ezt a vasárnapi sétánkat nagyon sokszor megismételtük. Tehát lassan bejártuk az egész temetőt. Voltak állandó helyek, ahova mindig elzarándokoltatok, és voltak olyanok, amelyek pedig alkalomattán? Hát inkább úgy mondom, hogy állandó körök voltak. Körök. Állandó körök voltak, és volt kiskör, nagykör, és így tovább. Kossuth Lajos azt gondolom egy fontos része volt Nagy Zsigmond nemzeti emlékezetének, és így a te gyerekkori sétáidnak. Igen, sőt is. Az első volt, akinek bemutatott mindjárt. És rendkívüli tisztelettel beszélt róla. Akkora tisztelettel, mint amekkora ez a síremlék itt. Mai napig a legnagyobb. Mai napig a legnagyobb, és olykor bizalmasan beszélt hozzá, olykor pedig hódolattal. Szóval ez a kettő volt. És túl Nagy Zsigmondon és a gyerekkorodon, neked mit jelent Kossuth? Ezt kérdezem úgy is, mint aki filmet rendezett a Kossuth által a legnagyobb magyarnak nem nevezett Széchenyiről, és abban is fontos szereplő Kossuth, és egy olyan embertől, akit nagyon izgat a történelem, és azok a történelmi összefüggések, amelyeknek Kossuth talán az egyik legnagyobb paradoxonja. Igen, de tehát én a paradoxonig később jutottam el. A Nagy Zsigmond hódolatát vettem át gyerekkoromból, és úgy is tanították az iskolában, tehát nem cáfolta senki semmi. És egy idő múlva fölmerült az a, nem is tudom, másokkal való vitatkozás közel, vagy valami ismi, hogy jót tette Kossuth, vagy elrontott mindent. Szóval nem volt középút ebben a dologban. És a legérdekesebb az volt, az nemrégiben, hogy egy Tocqueville nevű francia történésznek, illetve politikusnak, aki a 19. század közepén élt, és 1848-49-ben Franciaországnak volt a külügyminisztere. És aztán másfél-két évig volt külügyminiszter, és akkor az egyik nagy dilemmája
a török-orosz ellentét, amit Kossuth oda menekülése Törökországba váltott ki. Az oroszok tudnék kikérték maguknak Kossuthot. Kossuthot és Dembinszkit. Ez volt a két tüske, amit, és lehetett tudni, hogy azért, hogy kivégezzék, illetve osztrákokkal együtt folyamodtak a törökökhöz. És a törökök éppen akkor nagyon gyönge birodalom volt, és természetesen eleinte finoman ellenkezni kezdtek. De kockázatos volt, hogy kiadják Kossuthot. És Kossuth is levelekkel ostromolta a francia és az angol diplomatákat, vagy minisztereket, és Tocqueville idézi Kossuthnak egy mondatát, egyetlen mondatát, minden kommentár nélkül, hogy az a mondat magáért beszél, hogy milyen volt Kossuth. A mondat valahogy így hangzott, hogy én, Kossuth Lajos, a halál nyugalma helyett a további élés zavarait fogadtam el. Arra kényszerültem. És a Tocqueville valahogy azt írja, hogy nem kell ehhez kommentár. Ez egy nagyon veszélyes ember volt, egy olyan fajta álmodozó volt, aki a korabeli Európát föl akarta billenteni. Azzal, hogy az osztrákoknak neki támad, holott, ha alkotmányos kapcsolatban maradnak az osztrákokkal, akkor Nyugat-Európa védve lett volna az oroszok ellen, ami a franciáknak a fő félelme volt, a napóleoni esetből tanulva. Ugye a geopolitikai összefüggések után most lehetőségünk van arra, hogy bemegyünk a mauzóleumba, és megnézzük belülről, hogy is néz ki ez a különleges mauzóleum, úgyhogy menjünk is be. Vagyunk Magyarország legnagyobb mauzóleumában, a Kossuth mauzóleumban, amely 1902 és 1909 között épült föl, és nagyon szépen mutatja, hogy a történelmi emlékezet és a történelmi kultusz milyen gazdagon tudja illusztrálni magát. Géza, szerinted miért van szükség a történelmünknek ezekre az ilyen hősökre, akik kiemelkednek a saját valódi méreteikből, és ilyen kozmikus, heroikus, már biblikus nagyságokká válnak, alakulnak, mint amilyen Kossuth is? Azért elsősorban, mert ezek a hőseink, ezek vereségek emberei. Tehát, hogy végül is kudarcba fulladt törekvéseik voltak, de a hőstetteikkel kiegyensúlyozódik, és hogyha hősnek tekintik ezt. Tehát a Magyarországon a vereségek ünneplése az gyakori. De inkább a kitörést szoktuk ünnepelni, tehát a forradalom kitörését is itt tovább. És az is van, hogy nagyon gyakori a hősök devalválódása, és az eddig elhallgatottaknak a hirtelen megdicsőülése. Tehát ez nagyon sok az értékelésben a fordulat. Majd egy ilyen fordulatra mindjárt át is térünk a Görgeinél, csak eszembe jutott, hogy az első versed, amit írtál, az Vesztesek címmel, mintha ennek a paradigmáját fogalmazná meg, hogy mit jelent vesztesnek lenni folyamatosan a történelemben. Igen, igen, dicsőség keresését is adja feladatul a vereség. Kossuthnak rettenetesen hosszú és nagyon izgalmas élete volt még 1848-49 után is. Ha róla forgatnál egy filmet, akkor hova helyeznéd a fókuszt, honnan indítanád ezt a történetet, honnan beszélnéd el? A 30-as évektől, 48-49-től, vagy esetleg pont a turini remetességtől? Évszámot nem tudok mondani, de azzal az életszakasszal kezdeném, amikor mint jogász fölbukkan az országgyűlésen és annak környéken, mikor beavatódik a politikába. Ha Kossuthot említjük, akkor a sóhaj végén ezzel a névvel fejezzük be azt a mondatot, úgyhogy mindjárt megnézzük Görgei sírját.
itt vagyunk Görgei Artúr sírjánál, és ezt a történetet megint csak a gyerekkorodból kellene kezdenünk vagy folytatnunk, ugyanis Jókai Imor és Kossuth Lajos sírja mellett ez is egy fontos helye volt a Nagy Zsigmonddal történő zarándoklatoknak. Igen, sőt, Nagy Zsigmond, mikor ide elvezetett, akkor elmondta, hogy ő fedezte föl ezt a sírt, mert ez egy félreeső helyen van, és senki sem szereti ezt a Görgeit, mert ő a nemzet árulója. És aztán, mikor ide érkeztünk, akkor azzal kezdte, azt nem felejtem el soha, hogy ránézett a fejfára, és azt mondta, hogy hát szóval itt vagy, mint aki tetten ért valakit. És röviden elmesélte nekem, hogy áruló volt, és letette a fegyvert Világosnál, pedig nem kellett volna, és ezért áruló volt, és senki sem szereti őt, Görgeit, és egyértelműen rossz a megítélése. És tehát én úgy vettem, mintha az áruló sírját látogattuk volna meg, tehát ez egy áruló sírja. De aztán az idők során kibontakozott a változatos görgei történet. Hát valóban Kossuth és Dembinszky is árulónak nevezték őt, de utána egy idő múlva elcsitult ez, és körülbelül az első világháború előtti már békén hagyták az emlékét Görgeinek, de utána a horti időkben közepes volt a hőmérséklet Görgei körül, és 1945 után a Rákosi időkben főként volt a vetélkedett a kossuthi megítéléssel az ellenszenv Görgei körül. Egészen 1989-ig. 1989-ben pedig egyszer csak tárgyilagosabban kezdték megítélni, és megszűnt ez az áruló nimbusz körülötte, és kiderült, hogy egy rendkívüli képességű, fiatal hadvezér volt, aki sor alatt a győzelmeket, és időben tette le a fegyvert, és ezzel megkímélte a hadsereget. Igen, Görgei jó példája az értékek átértékelésének, és annak, hogy a történelmünk az mennyire nem egy statikus, rögzített dolog, hanem egy folyamatosan mozgásban lévő beszélgetés, ahol éppen valamelyik érv eltünteti vagy lenyomja a másikat, és ebből a szempontból ez a matuzsálemi életkor 98 évesen halt meg, most lesz a halálnak a 105. évfordulója, nagyon szépen gyűjti össze ezeket a különböző ellenérzéseket. Igen, eredetileg Visegrádon szerettek volna neki mauzolomot építetni, a családja végül itt maradt a temetőbe, és a mostani megítélés és ezek a emlékjelek is jelzik, hogy valóban kilépett ebből az árnyékból, ennek az árnyékával, amiben az 50-es években is volt, amikor mind Nagy Zsigmond, mind a korabeli politika részéről kapta még ugyanazokat a rettenetes bírálatokat és kritikákat, mint Kossuth után 100 évben. És ebből a szempontból érdekes, hogy milyen felelőssége lehet az írástudónak abban, hogy valakit milyennek mutat, vagy éppen nem mutat. Igen, és az ember elgondolkozik, hogy ez most már akkor nyugvó pontra jutott ez a kérdés. Tehát az értékelése most már megmaradt Görgeinek, és egyik pillanatban azt gondolom, hogy igen, a másikban elbizonytalanodok. De minden esetre az én tiszteletemet kivívta az idők során, és most már nem értek egyet Nagy Zsigmonddal, de hát már késő. Most pedig a nagy történelmi figurák után felkeressük néhány óriási magyar író sírját, elsőnek Móricz Zsigmondét. Bereményi Géza gyerekkori szomszédjáról, Nagy Zsigmondról beszélgetünk, most egy másik Zsigmondra fogunk rátérni, méghozzá Móricz Zsigmondra, és az első dolog, ami kettőtök között eszembe jutott, mint kapcsolódás, az a kollégiumi lét, csak te egy másik református kollégiumba jártál, nem a debreceniben, hanem a pápaiba. Igen, úgy van,
a Bocsor István kollégiumba jártam ott, és felejthetetlen tanáraim voltak. És ha Moritzról kérdezlek, akkor mik az első művek, amik az eszedbe jutnak? A Légy jó, mint halálig, vagy inkább a Elbeszélései, az Erdély regénye, a drámái? Úgy emlékszem, hogy a legelső, amit olvastam tőle, az a Kivilágos kivirattig volt. Az került a kezembe, mert amit ott elszórtak a lakásban, ahol laktunk, azt olvastam mindig, és ez volt az első. Ez a Népszínház utcai lakás lehetett? Vagy a... Nem, ez a Teleki téri lakás. Kisgyerekkoromban már olvastam őt. És olcsó könyvtári könyvekben is ilyesmi. De hát ő olyan bőséges és nagy író volt, hogy most megint elképedtem, hogy 63 évet élt csak. És mérhetetlen. Annyira szaporító volt mindenben. Csodálatos ember volt. És engem például a könyveiben, ahogy végigmentem vele, az volt a nagyon furcsa, hogy elvezetett a 19. századból a 20. századba. És azok a 20. századi írásai, az Asszony beleszól, meg ilyenek, amik pesti bérházakban játszottak már, kispolgárok között, kisemberek között, azok nagyon-nagyon tetszettek, mert fölismertem a lakótársaimat ott a Teleki téren és környékén. Úgyhogy a korszakokon keresztül, tájegységeken keresztül mindent feljegyzett. És talán stílusokon keresztül is, mert valóban ez a parasztíró vagy realista, naturalista író, ez kicsit kitakarja azt a kritikai realista Móriczot, aki szintén hozzátartozott, és aki nem csak ennek az alsó osztálynak a krónikása, hanem tényleg a középosztályról és a polgárságról is nagyon erős képeket tudott festeni. Feljegyezték róla, hogy utcán menet közben is írt. Tehát, hogy a bal kezében volt a valami papíros féle, vagy valami, ami jól elfeküdt a tenyerébe, és közben írt. A hajón írta a beszélgetéseket, átkelő kompon, vagy mint ott Lányfalunál. Folyton, folyvást följegyzett mindent, mint az egész világ megírni való lett volna, és valóban úgy érzi az ember, hogy az egész világot meg is írta. Hát olyan felidéző erővel vagyok ott az 1920-as, 30-as években például, hogy tőle tanultam a legtöbbet az idők színének változásáról például. De például ezt a módszert te nem követed, hogy mindent jegyzeteljél, holott még egy összefüggés kettőtök között az élő beszédszerűségnek az a elképesztő hatása, ahogyan a te szövegeidet is, legyenek azok epikai szövegek, vagy dalszövegek, vagy pláne drámák, az jellemzi, mint Moritzot, hogy azt a mondatot halljuk, amit elgondolunk, hogy a valóságban is mondhattak. Te megjegyzed ezeket a szövegeket? Nem. Nem, hanem ezek a szövegek felidéződnek bennem. De Moritz az feljegyzett, és úgy emlékeztette magát, mert ő nagyon bőséges volt. Partnerek, akikkel találkozik, akikkel kapcsolatot teremt, nem is élhetnek máshol és máskor, mint például Magyarországon az 1931-es évben. Ehhez képest pedig a te versei, dalszövegeid pedig, mintha a 60-as, 70-es éveknek lennének ugyanilyen korrajzai egyébként. Te tudod. Átmegyünk egy másik nagyíróhoz, aki nem messze nyugszik, amennyire nyugodni tud, Krúdi Gyulához. Megérkeztünk Krúdi Gyula síremlékéhez, és a síremlék Borsos Miklós alkotása, ami 1968 óta van itt, szépen szimbolizálja azt a fogalmat, ami Krúdiról az embernek általában az eszébe jut, egy ködlovag. És ez a ködlovagság megint egy olyan összekötő kapocs, ami kicsit kapcsolatot teremt, azt hiszem, közted és Krúdi között, Krúdi kora és a te ifjú korod között is. Ugyanakkor a 19. század és a 20. század között. Tehát a ködlovagírók, akiket hálátlanul felejtjük mi mostanában, azok a Jókai utáni kornak az új emberei voltak,
amikor véget ért a szabadságharc utolsó utórezgése is, és készülődött valami egészen más. De ez már elkezdődött a 19. század utolsó évtizedeiben. Elkezdődött, és ők Gosduelek, a Csolnoki fivérek, meg a többi, akiket az ember ma csodálkozva olvas, hogy léteztek ilyenek, és azért is hívták őket ködlovagoknak, mert sejtelmesen el is tűntek. Hát megjelentek, megírták a magukét, majd el is tűntek, de egészen másképp látták a korabeli Magyarországot, mint az elődeik. Mondhatjuk, hogy mindenkor megteremti a maga ködlovagjait, akik tényleg anakronisztikusak, mintha nem abban a korban lennének, de közben mégis abban a korban vannak otthontalanul otthon, és hogy láthatatlanul látszódnak? Így van, de még az jellemző rájuk, hogy egy ideig eltűnnek, és aztán valahogy későbbiekben előbukkannak. Nem lehet őket, aki szereti az irodalmat vagy kíváncsi, az nem tudja őket elfelejteni, és nem tud róluk megfeledkezni. Vagy olyanok, mint a szellemek, hogy valakik számára láthatóvá válnak, és ők mindig látják őket, akiknek pedig nincsen erre affinitása, azok meg nem érzékelik őket, de akik igen, azok meg valóságosabban látják őket, mint azokat a héroszokat, akik meg nem tűnnek el látszólag soha. De az a nagyon furcsa, hogy aki manapság Krúdit olvas, az már tökéletesen tudja értékelni. Úgy szól, mint a zene. Olyan a prózája is, amúgy is, de kiderül, hogy sokkal mélyebb, mint ahogy mi emlékeztünk rá első olvasásra. Nagyszerű, nagyszerű alak, és átléphetetlenül. Neked is ezek a melódiák jutnak elsőre az eszedbe? A Krúdi mondatoknak az a elképesztő zeneisége és hihetetlen gyönyörűsége, ahogyan fölépít, vagy éppen máshova tesz egy-egy mondatot, vagy bekezdést? Ahogy egy Krúdi kortárs mondta egyszer a Krúdiról, hogy olyan a Krúdit olvasni, mint hogyha egy tülfüggöny mögött szólna egy hegedű, és dobogna egy szív, ami lassan megáll. És hát ezt a megrepett szívet, megállt szívet szépen szimbolizálja ez a síremlék is, és ami még a ködlovagokról eszembe jut, hogy ezek mind általában nagyon magányos emberek, akik mégis közösségbe verődnek már a maguk korában is, és úgy általában is valahogy több egy számban beszélünk róluk. Amikor te voltál fiatal, akkor a ködlovagságot mennyire jellemezte az, hogy izoláltak is vagytok, de közben közösségben vagytok? Tökéletesen jellemezte, csak rövidebb és gyorsabb volt a sorsa ezeknek a kortársaimnak. Gyorsabban égtek? Gyorsabban égtek, gyorsabban eltűntek, és gyorsabban kiléptek a korukból, az adott korból ők. Furcsa halálesetek, ilyesmik jellemezték őket. Minden esetre nem hagytak annyi nyomot, sőt, jóval kevesebbet hagytak, mint a 19. század végi, 20. század elejé ködlovagok. Nagy szerencsénkre Krúdi Gyula rengeteg mindent hagyott hátra. Most pedig menjünk, és az utolsó mai sír, amit meglátogatunk, a Mereményi Gézához talán legközelebb álló írók egyike, de hogy kiről van szó, az legyen meglepetés. Mándi Iván sírjánál vagyunk. A síremléket, ami egy kapualjat szimbolizál, Varga Ferenc Géza készítette, és ez a kapualja valóságban igen közel esett hozzátok, Géza, hisz Mándi Iván évtizedekig a Teleki tér és a Fiumei út sarkán lakott abban a szép impozáns házba, aztán élet utolsó éveibe, évtizedébe beköltözött a Lipótvárosba, pont a Batthyány örökmécses mellé. Mándi egy tényleg hozzád közel álló író, mintha ugyanazt a várost írnátok meg, de pont amikor te pályakezdő voltál, ő fölhívta a figyelmet arra, hogy mennyire máshogy írtok ugyanarról. Én őt személyesen úgy ismertem meg, amikor eldöntöttem, hogy belőle írom a szakdolgozatomat, tehát én negyedéves egyetemista voltam akkor, és úgy írtam meg a szakdolgozatomat, hogy Cine Mihályt választottam, aki ugye a népi íróknak volt a irodalom történésze, és vidéki vér, és hozzáállítottam be azzal, hogy én a tanár úrnál szeretnék, örömmel fogadta szakdolgozatot írni,
és kérdezett kiből, és mikor mondtam Mándi Ivánt, akkor elcsodálkozott. És mondtam neki, hogy tanár úr, kérem, látom, hogy csodálkozik, mert Mándi Iván urbánus írónak nyilvánítatott, és a tanár úr pedig népi írókkal foglalkozik. Na, ez babona. A népi és az urbánus megkülönböztetés babona. Ennek a korszaknak egy rossz babonája, mindjárt el fog múlni, és én ezt szeretném megmutatni ezzel a szakdolgozatommal. Utána gondolt Cine Mihály, és utána szóta, jó, kíváncsi vagyok. Na, így írtam meg. Száz Móricz szakdolgozat után izgalmas lehetett neki egy Mándit olvasni egyébként. Igen, igen. És talán sikerült is bizonyítanom benne, hogy ez butaság, ez a megkülönböztetés az íróknak. És a Mándi Ivánnak én elküldtem a szakdolgozatomat legépelve. És akkor fölhívott, és megbeszéltük egy találkozót természetesen a minőségi cukrászdával, és ott azt mondta nekem, hogy ő szeretné, hogyha ez megjelenne nyomtatásban, ez a szakdolgozat. És akkor én már megint radikális lettem, és azt mondtam, hogy nem, mert én nem akarok nyomtatásban megjelenni. És lehetett rajta látni, hogy azért ettől elszomorodott. Tartottuk továbbra is a kapcsolatot, egészen a élete végéig, azt lehet mondani. Szereztem filmeket, amikről eszembe jutott Mándi Iván. Egy barátom gyűjtött 1930-as évekbeli amatőr filmeket, és azokból kértem másolatot, és elvittem neki ajándékba az utolsó lakás előtt a Batthyány Örökmécses környékén. És hát nagyon örült neki, nagyon tetszett, korabeli pesti polgárok egymást filmezték benne, és többször fölmentem hozzá meghívásra. A felesége orvosnő volt, aki elment, eljárt dolgozni, és akkor Iván egyedül maradt utolsó napjaiban. És egyszer, mikor fölmentem, megkért arra, hogy kísérjem le az utcára, és sétáljunk egyet a környéken. És mentünk a televízióhoz vezető utcácskában, ketten, belém karolva jött, és egy nagyon szép fiatal lány jött szemben. És akkor megállított, és utána forogtunk így, és utána nézett a lánynak, és aztán azt mondta nekem, hát ezek is. De én elbúcsúztam ám tőlük. Tegnap előtt lejöttem egyedül sétálni, és szembe jött egy közülük, és én azt mondtam neki, megkértem, hogy én szeretnék elbúcsúzni maguktól. Legyen szíves, kísérjen el engem a lakásomra. És látva, hogy mennyire rozoga vagyok, eljött velem, leültünk, megfogtam a kezét, és elbúcsúztam tőlük. Azt mondja, és azóta nyugodt vagyok. És ilyen volt ő, hogy tulajdonképpen az előbb beszéltünk Krúdiról. Na most valahol ők rokonok. Nem is a stílusukban, egyáltalán nem, de az, hogy a Krúdi zenében zenei lesz, és úgy lesz hasonlíthatatlan a stílusa. Mándi Iván pedig vágásokban dolgozik, mint egy filmes. És úgy illeszti össze a dolgokat. És még egy történt, még előzőleg, hogy a nagyapám azzal fogadott a standba, mert Teleki téri kereskedő volt, és nyitott standjában fogadott, mentem hozzá látogatóba, és mondta, hogy itt volt egy író, és érdeklődött felőled. És azt mondta, hogy milyen jó neked, mert ugyan itt lakik a közelben, de nemrég költözött oda, és nem tud más csinálni, mert a Teleki téri piac annyira megérintette, hogy ő állandóan a Teleki téri piacról ír most,
és milyen jó neked, hogy te ide születtél, és épp ezért nem is írod meg soha. És kérdeztem, ki ez az író? És akkor a nagyapám fölemelt egy zacskót, papírzacskót, amire fölírta a nevet, mert kérdezte, hogy és akkor kit tisztelhetek az úrban búcsúzáskor, és ő mondta, hogy, és ott láttam felírva a ceruzával a nagyapám fölött a Mádi. Mivel a Mádi borozóba járt a nagyapám, így értette a nevet, de ebből megfejtettem, hogy Mándi Iván volt ez. És nem lett igaza, később derült ki, mert megírtam a Teleki teret. Csak 50 évvel később. Csak 50 évvel később, igen. Ez a történet, amit Mándi Ivánról meséltél, mint ezt a kaput kinyitotta nem csak a végesben, hanem a végtelenben is, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, Géza, ezt a történetedet, és azt is, hogy itt voltál velünk, és megmutattad nekünk ezeket a nagyon fontos sírokat. Még egyszer gratulálunk a díjhoz, és várjuk az önéletrajzi regény folytatását. Erre nem tudok mit mondani.